Egyszer volt egy királyfi. Azt mondja az apjának, hogy ő nem akar meghalni. Fiam, aki született, annak halni is kell. Nem, de ő soha nem akar meghalni. Kimegyek halhatatlan országba. Olyan nincs, fiam. De van, apám. Hallottam. Hát, ahogy neked jól esik. Felkészült a királyfi, ment évekről évekre. Egyszer talál egy rettenetes magas hegyet. Nézd felfele a hegyre, annyinak látott valamit mozogni, mint egy veréb mozogna. Ő már, ha ennyire gyött, hát megnézi, hogy mi lehet az. Elmegy a hegyre, évekről évekre ment a hegyre. Mikor felér a tetejére, ott van egy nagy óriás ember. Köszön az óriásnak, az fogadja. Mit keresel, királyfi, itt? Halhatatlan országot. Merre kell menni? De hát benne vagy. Ez a nagy hegymán a halhatatlan ország. Hát maradj itt velem, mert úgyis ide rendel a halhatatlan királyné. Szeretnék a halhatatlan királynéval beszélni. Nevezd meg, merre kell oda menni. Ott van egy erdő, azon keresztül mész, majd ott megtalálod. Ment a királyfi, megtalálta az erdőt. Szép kastély az erdőbe, egy nagy szoba van ott, egy szép asszony ül a közepin, varrogat. Mit keresel, királyfi? A halhatatlan királynőt. Ne menj oda, mert ide fog küldeni. Maradj itt velem. De én csak a halhatatlan királynéval szeretnék beszélni. Oda te nem tudod bejutni hozzá, mert 3 vaskapun kell bemenni. Azt mind a 3 vaskapun 3 állat áll, a legvadabb állat. Noha nem akarsz itt maradni, adok neked 3 zsemlét. Ha a kapunál megtámadnak az állatok, ebből a zsemjéből adj neki mindegyiknek egy kicsit, félreállnak az állatok. Kinyílik a vaskapu. Mire a 3. kapu kinyílott, a halhatatlan királynő az udvar közepén állott. Kérdi a királyfitól, mi áradban van. Hát én téged jöttelek megkeresni. Maradj itt velem. Ott maradt a királyfi. Vele. Elmúlt az idő. A királyfi mondja egyszer a halhatatlan királynénak. Hallod-e? Én elmennék haza. Hagytam otthon 2 öreg szülőmet, megnézem, megvannak-e vagy sem. A halhatatlan királyné egyet kacag. Királyfi vagy, mégis buta vagy. Hát mit gondolsz te? Hány éve, hogy itt vagy? 3 éve. Már 3000 éve, hogy itt vagy. De azért nem foglak el, ha négy. Adok neked egy pár cipőt, ezt vigyed magaddal, mert ember meg fog téged támadni. Mondjad az embernek, hogy mégy vele, azt húgsz fel ezt a cipőt. Na, a királyfi elindult. Megy, mendegélt, úgyhogy betanált ő a városba. De nem úgy állott a város, ahogy azelőtt. Kérdezi egyiktől másiktól, hogy nem ismerték-e ezt és ezt a nevű királyt. Nem, senki sem. Kérdi a legöregebb ember. Ki itt a legöregebb? Ebbe a házba lakik egy 300 éves ember. Bemegyen hozzá. Bácsika, nem emlékszik az én apámra? Ó, fiam, nem is hallottam hírét se. Beesteledett, talált egy szép kis tiszta szobát, vitt oda magának szalmát, lefeküdt, elaludt. Reggel felébred, előtt áll egy ember. Köszön neki, az ember fogadja. Na te királyfi, 3000 esztendeje, hogy kereslek, most megtaláltalak. Gyere velem, mert már nagyon régen meg kellett volna neked halni. Várjál már! Felhúzta a cipő felkapta, védte a királyfit. A halál nyomon mindenütt után, de csak nem bírtam megkapni a királyfi frakját. Mikor a halhatatlan királyné kastélyának faljához ért, a halhatatlan királyné az udvaron áll.
kiállt a halálra. Ahhoz az emberhez ne nyújj, majd én kimegyek, elintézem. Én ezt az embert felhajítom magasra, azt majd jön lefele, ha kívülre esik a kerítésen, a tiéd. Ha belőle esik, akkor az enyém. Mikor a halhatatlan királyné felhajította a királyfit, akkor a halál táncol, tapsol, hogy kívülre esik. De mire leért, belőle esett. Itt a halhatatlan királyné a halált rettenetesen elpirongatta onnat, hogy többet az ő országába be ne tegye a lábát, mert vége az életinek. A királyfi ott maradt, még most is élnek, ha meg nem halt.